Sziasztok! Ebben a videóban azt fogom bemutatni, hogy hogyan töltsétek le a bandikemet ingyen. Mondjuk eddig is ingyen, de így. Hát, hogyha a videó leírásában ott a link, azt a böngészetekbe is bemásoljátok. Ha ez megvan, betölt az oldal, itt van a Mediafire, és rámentek erre a download-ra, erre a kis oldalra. Hogyha ez is megvan, akkor elkezd a letöltést, és akkor pedig megnyisátok, ott lesz a telepítés, és valakinek valami gondja van vele, nyugodtan a leírás el lehet olvasni, és segíthet is. Ha valakinek pedig más gondja van, ami nincs a leírásban, írjon a kommentet, és hogyha segítettem, akkor pedig lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!